Mindent megteszünk, hogy az itthon maradottak, hozzátartozóitok titeket mosolygó orcával, derült lélekkel, tiszta megnyugvó szeretettel várjon vissza. Nem a magam személyére, hanem átadom azt azoknak, akik a Don partján becsülettel harcoltak, és megakadályozták azt, hogy a vörös rém véres karmaival belemarkolhasson országunknak szent megszentelt földjébe. Ezek a doni hősök azok, akik betartották azt a fogadalmat, amelyet főméltóság úroknak kezébe letettek, amely minden magyar embernek a jelszava kell, hogy legyen, akár békemunkája mellett áll, akár fegyvert kell neki ragadnia, Istennel, legfelsőbb hadurunkért, és a hazáért, mint halálig.